Hello, sziasztok! Kicsit változott a helyzet, olyan szempontból, hogy átköltöztem Windowsba. Kár volt átköltözni, ahogy látom. Na mindegy, sziasztok! Kicsit megváltozott minden. Áttértünk akkor Windowsra. Új hely. Szóval újra kell állítani mindent. Legalábbis a hangot biztos. De azt majd jelzitek így is. Engem ez itt egy picit zavar. Amúgy miért is? Tudok még ilyenkor állítani? Hát, hogy tud. Pillanat, mert még nem csináltam vele még semmit. Kicseréltem akkor a kamerát, elvileg ez már nem fog zoomolgatni ide-oda. Majd kiderül, hogy milyen lesz a game. Na, kedves Gábor! Egyelőre azt mondd meg, hogy most milyen a hang. Milyen a kép? Még ennél a skinnél. De mindjárt lesz gameplay, mindjárt egy pillanat, csak még itten. Szia Tiamér! Hello, hello! Jöttél a teststreamre? Most jó? Oké, jó, szuper. Köszönöm szépen. Oké, hát akkor a lényeg, ami lényeg. Játékért jöttünk. Nézzük meg ott is milyenek a hangok. És akkor itt van a gémünk. Megnézzük milyen. Nincs adat. Most elvileg egy rohadt nagy giga nagy lag van. Hát azt nem értem, hogy kábeles nettel hogy lehet még rosszabb. Se baj. Igen, szia ti. Az jó, szuper, szuper. Nagyon jó. Na. És így játékkal várják, Gabi, mert akkor csinálunk egy kis hangzavart. Jó cigarettatöltés, Tilmér. Na. Mai tervünk az ugye a szükség szobáját fogjuk majd megcsinálni. Tegnap még küldizgettünk, tanultunk 2 új varázslatot is. Egy kicsit sétálgatunk egy picit az elején. Üvöldözzük a hangokat. Van egy kis ellenség. Hellóka,
pókvittal. Az jó, sikerült belelőni a földbe. Próbálok, Gabi, próbálok, de persze. Mindent is. Na, van még egy kis ellenséges csoport. Erre nem számítottam. Jó, hát... És jó kezdünk, ez jó kezdés így. Jobb, mint a tegnapi bénázás az elején. Szerintem. Na, visszük a lootot. Pénzt. Ó, ládikó. Abba is pénz. Tele leszünk pénzzel, kellene is fog. Bőven. Jó van. Jó van, Gabi. Oké. Jó, hát akkor... Mondjuk ez nem a világ legizgalmasabb streamje lesz most. Sok lesz a beszélgetés, az átvezetéses videók, szóval... Ez most olyan kis lazulós. Mert a szükség szobáját megszerezzük. Megfogunk be állatokat. Most az lesz a terv. És én azt terveztem mára. Tehát, ahogy Laci barátunk is mondta tegnap, nem kapkodunk. Nem tudom, kamera sötét, vágy csak fényt, vagy kapcsoljak fényt, vagy még így. Jó. Mondom, így ki kell tesztelgetni, mert átköltöztem teljesen. És egy óra alatt dobtam össze az egészet, mindent az OBS-be, új képeket, mindent. Azt hittem késni fogok amúgy, lehet hogy picit rá is ment bizonyos dolgokra. Minden nap elrontok valamit. Szia Old Hunter, hello hello. Hát az majd a horrornál. Horror streamnél majd. Megint sikerült pihenni egyet, szóval nyomtam egy órás Twitch lyuknukemet. Megint nem aludtam egy percet se. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Az jó. Akkor jó. Annak örülök. Shall we? After you, Professor. Jó. Ott is rájöttem, hogyan lehet jobban módosítani, hogy ne egybe nyújtsa. Ja, egy pár dolgot most úgy áthekkeltem a dolgokon. De mondjuk már értem a gamer széket, mert nem gamer széken van, de picit így kényelmetlen lesz. De a kockulásnak ára van.
room on your own. While I'm here, we should take Na advantage ugye of a the Harry moment. Potter Now, lore, where is Deke? szükség szobája, ugye annak jelenik meg, akinek valamire The szüksége house elf van. I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Na ez ilyen kis éles This lesz. presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Na, új képesség. Mondjuk ezek csak ilyen építkezős spellek, szóval... Splendid. Now, Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in Ezt a possession képességet is elfogadnám amúgy itt We shall takarításhoz. discuss its uses later. Itt a Let's move on. tiltott rengeteg kint a kertbe. Volnának két dolgok, amiket így Where in Merlin's name el is tudnék that varázsolni a sunyiba. Is that... Goodness. My old school bag. Na, a professzor asszony megtalálta még a régi iskolás táskáját, szóval ez már vagy 6000 éve itt lehet. I'll Nem, ez just gonosz take a volt. quick look Nem. at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Persze, főfedezen, te turkáljál. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Oh, ott volt valami. Revelio. TNT? Hát azt is bedobnám. Bár lehet, hogy más is bedobna ide egy TNT-t. Akartam. Vicces lesz. Ja, jó. Majd fölkezd, Gyula. Most már nagyon kell az a szükség szobája, mert már két ismeretlen cuccunk van, amit csak ott tudunk majd. Beszészünk egy tácskát. Nagyon fontos. Angol. Revelio. Visszajöttem ide. Szerintem rossz helyen fordultam el. Pussál csak egy kicsike. Igen. Igen. Persze. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Hoppá. No, not. That's not helpful. Hoppá, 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 hoppá. Hopp. Hát ezt megette a rozsda. Védi 40-et neki. How does anyone other than a house elf manage to get around it? A laptopon monitorán nem néz ki olyan rosszul a game. Egyébként. What was that? Hát még jobban, mint a PC-s változattal. Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Accio.
Revelio. Csak a láda miatt tudtam? A láda miatt. Igen. I hope that house elf can find us in here. Hogy állunk laggokkal? Akad néha? Meglepődnék, ha nem. Yikes! Careful! Huh? Na, Dick, a házi manó. Wait right there. Deke will come to you. Ő fog majd nekünk segíteni. A Hello. állatokkal, az építkezésekkel. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of Ilyen what's kis appeared in kedves the kis room házi since Deke manó. was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you Oh. be so kind? Of course, Professor Weasley. The room's Annyi kell. requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by Annyi accident. akadozás kell, akkor nem lenne hiteles az, hogy kezdő streamer. De mindegy, csak ne tesseljen ki az internet úgy, mint tegnap. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need. The room will do the rest. Igen, amikor varázsvilágban szükséged van valamire, erősen koncentrálsz rá, és az a szoba megváltozik úgy, ahogy te szeretnéd. Imádom a varázsvilágot. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Ki lett takarítva? It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Megkaptuk az asztalt, ami kellett már nekünk. Szuper! Hát az a kék cuccunk, amit találtunk még tegnap talán, vagy tegnap előtt, nem is tudom. Hát az már You'll elavult. find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Mi volt ez a visszhang? Csókolom kegyetlet. Egyen meg a kis lelki világát. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. Igen, most tanuljuk majd meg I'll a teach you. idézőt. Ezzel tudunk majd építkezni. Jó, hát az építkezés az ilyen Very good. bútorokat fogunk When majd conjuring lepakolni, complex képeket, objects, you'll need what's called a spell. ki fogunk építkezni, de Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object.
You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained Így van, throughout the azokat a Highlands, kék it's kristályokat, much amiket safer így and easier akkor to access. kalandoztunk. They can also be Voltak ilyen collected kék by kristályok, vanishing amiket úgy objects in the szétlövöldöztem. room, such as the chairs you vanished. Ugye azok a In kristályok fact, kellenek you should have ahhoz, enough resources hogy for now. mi így tudjunk see. humcutkodni. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Na Gabi, ez egy kiváló kérdés. De szerintem ez onnan ered, hogy így házi manó, azt ők rabszolgák voltak, és a legtöbb varázsló rabszolgának tartja őket, aztán de ő már ugye felszabadult, az lehet, hogy megszokás, legalábbis én így tudnám elképzelni ezt a dolgot. Hát azt mondta, ő nem varázsol, ő maszekol. Másodállás, tudod. Na. Így van. Kell raknunk azt is. Jó, kell nekünk akkor egy Ocean Table. Ilyen, van itt aranyszínű, vagy sárga, zöld, meg ilyen piros. Ez ilyen koponyás. Szerintem ez lesz. Jó. Kell nekünk egy ültető, ami ebbe csak így lehet mozogni. Hát jól van. Jó. És akkor még kell nekünk egy ültető. Nézzük. Ugye ebből a kék változat. Ez gáz. Szerintem maradjunk ennél a pirosnál. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, És you've akkor már collected any seeds or potion ingredients you így need van. in Ezt Hogsmeade már tudjuk is or ültetni outside gyorsan, és Hogsmeade. ültetjük. Ez 10 perc múlva fog majd elkészülni. Deacon here to answer Az any valós 10 questions you may perc, have. nem játékbeli 10 Do not perc. underestimate his insights. Hát néha majd visszaugrunk ide, lefarmoljuk a dolgokat, I will be sure to speak with Deke if I need anything. begyűjtjük őket. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Szuper. Na. Közben szintet léptünk, 14-es. A fele mindjárt megvan. Még mindig beszél. Mondom, ez ilyen kis chilles rész lesz. Szóval ilyen kis lazulós, beszélgetős. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Megjöttek a postáink is. Lesz új tanóra is. Na. De... igen. Tennünk kell passzolra, jó. Ja igen, itt el kell vinni a dolgot.
Nem mindenható. Azért. Igen, itt a seprűs téma lesz. Uha, jó van, vannak itt, jók lesznek, szuper. Na, nézzük csak. Ó, a szexi tanárnén is küldött nekünk dolgot, és küldött levelet, engedjük. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Kis dekor. Hát azt az asztalt nem akartam eltüntetni. Se baj. Mert... Rakjuk gyorsan. Ebből is van, lehet, hogy ezt is át kéne állítani pirost. Nézzük csak meg pirosba. Jó. Oké. Na, akkor itt még az a lényeg, hogy kell a falra dekorálni valamit. Nézzük, mik vannak. Hát van 3 lehetőség. Még kicsit gizdák vagyunk. Akkor fölrakunk 5 tükröt. Hát, ha összetörik a szerencsét hoz. Meg ebből még rakunk 2 mellé. Így. Annyira nem fogjuk majd ezeket dekorálgatni, szerintem. Az a része itt annyira nem izgi. Csak most meg kell csinálni a bemutató küldiket. Hát ezek a szőnyegeket, ezek meg katasztrofálisan néznek. Szóval szerintem ebből azért lehetett volna. Hát se baj. Persze, mindjárt intézzük, várj egy kicsikét. Ja, az belelóg. Jó, hát akkor azt nem rakjuk oda. Berakjuk ide középre. Igénytelenül. Így. Rakunk ide egy lábtörőt. Ó, ugye? Nem jön be senki. Meg akkor rakunk még ide egy kicses szőnyeget. Harry? Oké, beszélgetünk még egy kicsit, mert még nem beszélgettünk eleget. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns and styles of your furniture to suit your taste. Hát ezzel meg modifizni tudjuk majd a dolgokat. Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Okádja most a küldetés, azt most nagyon csúnyán elrontottam. Szégyen. Ja, van egy kis beütése. Ó. Ki kell rakni? Hát berakjuk ide Lumos. Nem akarok róla beszélni. Hát de ezek le vannak zárva, Mari. Hát akkor modifozzuk ezt a szőnyeget. Hát itt még a méretét állítani. Arra nyomtam már megint. Meg lehet szint állítani.
Ez az egész padlóért? Bocsánat, rosszul mondtam. Nézzük, piros. Jó. Hát vagy lehet, hogy ez a sárga, ez most így első ránézésre nekem bejött. Jó lesz. Egy kiabáljatok, hogyha... Katya. Ami itemnek is meg kéne változtatni a... Tűnét. Ah! Nicely done. Jó. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try Ó, hát using már the építész signs on the vagyok. floor or Ted balcony. Mosby építész. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the Itt van egy kis gond a hanggal, mert mint a kilométerekről beszélne a Weasley processzor. Hát akkor ezt a fehér valakot ide rakjuk. Jó lesz az így barnába. Mondom. Hozzáillik. Akár. Egyik elmegy. Jó. Na. Nem lenne rossz. Nem lenne rossz. Hú, így még jobb. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deep. De megyünk a vöröskéhez, mert küldte a bagyot, hogy Professor Weasley. vár minket. Professor Weasley. Ugye? Nem? De ott van Gálik professzor, asszony, fő asszonysága vár minket. A nagy vörös. Years ago, Dick Jó. thinks you'll enjoy Akkor it. Dickkel is beszélgetünk Professor még. Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Legyen ilyen misztikus, dárkos. I'd like the room to feel mysterious and eerie. A as lelki if we're in a világom. forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Quite a difference. Van Of course, you különbség. needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. A világ idejét is el lehet itt tölteni, mondja. És megnyílt még egy szoba. And Én most meg vagyok elégedve ezzel az összeállítással így Windowsról. the room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave A you Twitch to is it. egész This is stabil your volt, Gabi. space now. Use it wisely.
Hát mondjuk ez az atmoszférához, hát hogy ezek a piros szőnyegek annyira nem mennek. De nem ez a lényeg most, hanem jó lenne ilyen, jó, szerintem biztos vannak olyan modok. Na, Gabi. Akkor szerintem Gálik professzor asszonyság főméltóságos, nagyságos asszonysága lenne, ha nem baj, Gabi, azt csak így leteszteltem, hogy OBS sem ilyen. Semmi gond. Ó, el kell menni gazat venni. Fenébe. De akkor még mielőtt elmegyünk gazat venni, megnézzük ezt a... Mit? Ide kaptuk? Ah, ide kaptuk. Ó, van is benne valami. Igen. Hát ezt ad defense-et. Van, vigyük. Bocsánat, kis tündér hadci. Milyen szép számok. 555, 777, 555, mint valami emeldíjas szám. Ezt kivágjuk. Jó van, úgyis el kell menni a seprűshöz. Megnézzük, mennyibe kerülnek a gazak. Seprűs bácsi az ott van, szóval mi megyünk ide. Na. Seprűs? Ez a seprűs. Jó. Hello, Mr. Weeks. Ugye tegnap részt vettünk a repülés tanórán, és akkor most fölfigyelt ránk a mester szakember. Mondjuk ennek a megjelenése, ennek a csávónak, hát nem úgy néz ki, mint aki cseprőkkel foglalkozik, úgy néz ki, mint egy IT-s. Mint egy kocka. Ez csak az én megítélésem. Sounds quite the array of Persze. brooms. Na, I'll have a look around. Thank you. nézzük, hogy évesztegeted a seprőket. Ó, zsír. Jó. Mindegyik 600. Király. Jó. Na. Jó lesz, Hogwartsos. Állja. Aha. Hát ez ilyen... De vannak kis tatyó. De rossz egyébként. Hát ez nem tetszik. Hát ez... Kérdés. Jó van, legyen ez a Mikulás szános izé. Zsír, akkor most már tudunk repcsizni. Király. És akkor megkapjuk a repülés kihívásokat. Időmérőket kell nyomni. Nyomni kell a Forma 1-et.
Ez is nem sokára kezdődik. I think you'll be Ideje quite már. happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I Igen, can perfect the elküld upgrades. minket ezekre a As it tesztekre, happens, another csak Hogwarts utána student, Imelda Reyes, vissza is kell using the hozzájönni, random broom courses és for time akkor trials. reportálni kell a dolgokat. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Szia, Tigris! That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every Minden rendben van? and I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Oké. Na, itt visszük ezt a lootot. Nem ért semmit, de majd eladjuk. Jó, akkor elmegyünk megnézni a gazakat, hogy hol is van, ami igazából rohadtul nem emlékszek rá, hogy hol vannak azok a gazak. Az? Hagyjál szeled, de... Fogalmam is. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. De mindegy, megnézzük. Mi vizet árasz, mi? Vizes fiú, úgy látom, megint elaludt. Tehát buk. Nem az a képesség van beállítva. Lehet bukja a moderátori állást. Telek. Remélem most bevonzod az összes szeles poénoddal a hónapra a szelet, Let's have you leave here alive. és aztán jó lesz. Hello. Oh, hello. Na, Oh, lehet, hogy sorry el I'm is in a bit of a találtam. tizzy. I was just scolding some of the plants for spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than 4 to a tray. By the way, Hoztam be inni Beatrice valót. Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stock so many of the little dears. Except, of course, for curses. And, well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear-up. What do you have for sale? Ó. Zsír. Hú, de nincs You're pénzünk. forced to be reckoned with, aren't you? Mindegy, eladjuk itt Scaring ezeket a all the dolgokat. goblins away. Így se lesz. Hoppá! Az jobb köpeny. But your things will be safe with Gatya. me until they're sold. Kis Then you'll gatya. have to make do with money. Hát annyival nem lettünk gazdagabb. Mert ebből kell egy, meg ebből kell egy. Jó. Akkor elmegyünk farmolni. You be sure to XP. soon. Jókolom, ott van az a láda, az falon belül van már? Ha igen, akkor vinném. Such a wee bairn gaeing a
Szia Szabika, hogy vagy, Mizu? I can't believe it. Hallottam a dolgokról. Nem lett baj. Jó van. Akkor repülünk egy picit. Az amúgy jó messze van az a 2000 lépés. Nem is a kocsira gondoltam, hanem hogy ti nem... Nektek nem lett bajotok. Up and up. Jó van akkor. Na, itt most már lehet repülni. Nem, még nem lehet repülni. Nem lehet. Ja, most jöttem ki a zónából. Zsír! Tü. Hát akkor ez most a Harry Potter Need for Speed. Úgy van, hogy minél közelebb repülsz. Akkor jó van. Az a lényeg. Ja, úgy van, minél közelebb repülsz a talajhoz, annál tovább megmarad a vagyis hát akkor nem fogy a turbó. Hoppá! Hát jó van, azon is túl vagytok akkor. Hasít, hát ég a seggem. Így, nem is tudtam amúgy, hogy... De majd itt a faluba fölszedünk ilyen gyors utazási pontokat, aztán nem kell mindig repkedni ennyit. Csak most azért már jó messze vagyunk a kastélytól. Mondjuk a zene szólhatna. Egyébként azt úgy, most úgy hiányolom. Jó. Na ugye tegnap még fölvettünk Pipintől a elixíres árus bácsitól egy küldetést, hogy el kell hoznunk 3 láthatatlanság potion-t ide. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you Itt requested. vannak, You vigyed. think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at his Ez is olyan
krakenesnek tűnik. out of me until you prove the potion works. Drink it. Kraken népből való. Hú, holnap olyan szélvihar lesz, hogy az hihetetlen. Tehát erre fogadni mernénk. Persze, megiszom, hogyne. I'll do it. I should Nem think hiszi. so. Nem hiszi el nekünk a Kraken, hogy... Ja. Na, működik? Ha, meg vagy elégedve a termékkel? It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is Ooh. as high as you say, have you considered being easier to work? Avakadabrát azt azért most így Perhaps combining your megkóstoltatnám recipes and vele. skills? Not such Csak chance. sajnos nem lehet, Ne'er meg do még well nincs had is it meg. handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. Nézzük, mit árul a Kraken hölgy. Szerintem maradunk. Azt! Nagy bótorda van, kis asszony. Ó, szia. Thank Vagy you ő. for stopping in. Na. Tényleg még mielőtt eladom azt a jobb fajta hátasó? Köpeny volt, ugye? Ott is van, mind a plusz 2 dammal erődébb leszünk. Hogy nézel ki, te szerencsétlen állat? Jó, hát mindegy. Még szerencsére, hogy raktak bele ilyet a játékkészítők. Hát ez a kis képen fehérebbnek tűnik, mondom, akkor átcsapunk fehér mágusba. Hát nem. Jó lesz az, ami volt. Egyelőre. Majd kiszedjük ott a dárkos cuccokat, sőt, azt már, hogy meg is van nyitva, azt nem is néztük meg tegnap, hogy challenge-ekben valamit kész lett-e esetleg. Az a kis jel, az kérlek szépen a Windows és az iPhone közös programjának egy vízjele. Lehetne rosszabb vízjel is rajta. A másik, igen, volt egy kis honfoglalós beütése. Totálisan. Úgy, ahogy van. Hát olyan dickhead, ja. Eggé. De ja, egyébként olyan jó magyarosan néztünk ki. Na. Hát ezért nem kaptunk cuccot. Szia, hello. Aha. Aha. Hát mindjárt megnézzük nagyba. Ilyen új. Jó. Akkor volt egy kesztyű. Azon belül ő volt. Nem megy a kabáthoz. Nem tetszik. Ez jó lesz. Mi volt a másik? Alap volt, nem? Hát itt sincsen még nagyon dárkos. Hát, hogy...
Hát igen, csak olyan a köpenyünk, hogy ezt lássuk. De baj, fönt hagyjuk. De itt viszont... Hát egyébként a kalapot leszámítva... Oké. Nagyon jó. Hát ez... Hát figyelj! Egyelőre. Egyelőre jó ez. Jó. Na. Akkor itt végeztünk. Vissza kell menni Pippinhez. De... Vannak még ittem. Velünk küldetésekén nem jár. Oh, hello. XP. Oké, van. Loot. Abban a pillanatban... Mi volt benne? De 27 pénz volt benne? Imádom magam itt. Én még nem tudok felugrani ezen a foson. Igen. Igen, mert egyébként 1800-as években játszódik a játék. Hát ide még nem tudunk betörni. Mik vannak itt? Nézzünk csak egy térképet. Utána akkor folytatjuk dolgokat. Hát... itt egy mellénküldetés. Van még egy mellénküldetés. Hát ezek annyira nem. Hát itt milyen mellénküldetésünk? Jaj, igen, repülős. Jó. Na nézzük csak. De lehetem, hogy az lesz, hogy... Szerintem... Belevágunk itt egy nagy küldetésbe. Még hozzá... Én csak egy kicsit közelebb, légy szíves. Visszamegyünk a kastélyba. De megnézzük a térképkamrát. Mert ugye ott vannak az ősi mágusok, és akkor majd ők adják a 4 kihívást. De lehet, hogy most az első kihívást azt meg is csináljuk. Ha most megkapjuk. Pontosan. Big professzoros? Milyen küldetés? Hello? Olvassál már be. Ez a térkép, ez kiakaszt. Arthurral lehet itt beszélni. Érdekel. Hát... Ha már itt vagyunk, megnézzük, hogy ez mi. Nem, majd menni kell. Hello, Arthur. Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in Szerintem Arthur tudatmódosító szereket fogyasztott így a szemállásából ítélve. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Oh, kincskereső. She'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying Meg tudod about, találni a dolgokat. locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Nem kicsit sok volt ott a varázsfű. Ó, persze. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything.
Hát már megint ilyen... Kell találnunk egy képet, amit ki tudunk húzni. Van valahol egy sárkányos szobor. Van valami ajtó. Szégyentelenek ezek. Szégyentelenek. Griffendéles, nem? Griffendéles volt? Vagy hugrabugros? Jó. Nem foglalkozunk itt tartónak most itt. Valahol. Kintről jött. Valahol itt reptes egy papírlap. Mindegy. Na. Mi van még ittem? Itt ezeket miért nem jelzünk? Na igen, ez az Artúros. Aha, Pippin adni fog pénzt, ha majd beszélünk vele, de az most nem fogunk kiteleportálni oda. Igen. Jó, hát akkor folytassuk. Azt hittem vannak izgalmasabb mellékküldetések, de akkor megyünk Fig professzorhoz. Mit szólsz ti, amire eddig milyen? Luke and Brattleby must have nearly wet himself when you won every single crossed one's battle. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast Why would you want to take toast? to a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? De amúgy, ha van kérdésed, hogy kicsoda, mi, He akkor... told me about a secret cavern. I went there and right next to Jackdaw's cell, Átírtam, ugye a I cím? found the missing pages. Átírtam. De ugye ez már az 5. I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Hát, hogy nagy vonalabban, hogyha izgalmas dolog van, akkor... Ugye most Fig professzor elutazott. El kellett mennie. Akkor mi itt beszámoltunk neki itt a dolgokról. The room is called the map chamber, by the way. Találtunk egy ilyen térkép. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Még mindig folytatja a szelezést. To think it was beneath us all this time. Majd elmondalak Kikinek, itt szelezel. Igen, ez az előző küldetésben ugye megtaláltuk ezt a térképszobát. Akkor itt van a 4 ősi mágusnak a portréja, mert ugye ők már offosak egy ideje. Csak ugye így a varázsképekben még élnek. Ugye voltunk a titkok könyvtárában, ahol megtaláltuk a könyvet, amiért Fig professzor elküldött minket. És hát micsoda véletlen, az pont idevaló arra, hogy tudjunk aktiválni dolgokat. Hát ez a fő mágusnak a könyve, és ez iszonyat jól néz ki. De amúgy ti, miért? Most amúgy az jutott ám eszembe, hogy mivel ez így működik,
PC-s változat, és a Windowsos. Lehet, hogy ezt magyarosítjuk valahogy. Ja nem tudom áthozni a mentést. Az újra kéne kezdeni. If only you were here to see this. Nem. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And Na, this is ő a my főmágus. mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend. See Azt now szeret why kéne you needed to kitiltani return magát the a... book. I do. De csak I akkor, also see why you amikor... refer to this room as the map chamber. That you have Dohányzás traveled this van. far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Igen, Do you most mondja recall el, hogy the pensive akkor memory you viewed in my vault lesznek majd notes? ilyen próbák, amiket el kell végeznünk. You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Igen, ezt az ősi mágiát, ezt a tudást, ezt elrejtették, ne találja meg senki. Csak They were an important bennünk part of the megvan, journey, és ez but miatt they were not trials themselves. indult el ugye ez The az fact egész that you have come játék, this far, however, bodes hogy well. látjuk az The trials ősi were designed mágiát. to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you Bocsánat. witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly Olyan fel a powerful goblin fapofát. wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Az a baj, jó társaságban vagyok, már Do attól you trust mosolygok. Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Na, nézzük meg. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Szia, Viki! It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. Én visszaolvastam a chatet. The least I can Mondom. do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Na. És nem lett szintlépés. Szerintem egyetlen egy darab XP kellett volna ahhoz, hogy szintet lépjünk. Jó estét kívánok! It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you have done that, come and see me.
Itt most kicsit megzavarodtam, hogy igen, sokan lettünk. Ahhoz képest ma, vagyis hát, ja. Na, teszedem magamat. Mennyi küldetésünk lett. Szóval... Lufikat kell majd kipukkasztanunk. Oxmaidesbe, meg a Quidditch pályán. És akkor a Glacius képességet meg tudjuk válni. De az mindegy nekünk. A fő küldetésünk... El kell menni a toronyba. Ott lesz harc. Jó. Na. Akkor lopakodjunk egy kicsikét. Lopakodjunk egy kicsikét. Ó. Közelebb nincs valami... ott van, zsír. De nem szeretnénk most elrepülni. Rosszul lenne onnan. Na, hát visszakerültünk a tiltott rengetegbe. De... van serprünk. Hát igen. Mint ahogy vezetek. Jó, már rég volt fight, szóval kicsit harcolunk. Hogy legyenek is, ha már most itt vannak egy páran, legalább látjátok, hogy fogok itt binge-ázni. Mert még mindig magasabb szintűek. Igen csak. De... az erő velünk van. Pont föl. Nézd csak! Dír. Kettőt nem tudok így egyszerre. Na. És még mindig nem léptünk szintet. De! Nagyon jó, nagyon jó. Tényleg meg kéne nézni a talent pontokat is. De majd repüljünk tovább. Lehet, hogy még ha lesz... Hát van olyan is, igen. Igen, van kis... Hello, sziasztok! Akkor itt most... itt nagy buli van. Ott nagy pók van. Az ott lekötik egymást legalább. Mekkora vagy. És nem hat rád. A tüzet szeretett, nem? De kis gyengék vagyunk. Nem baj, hozzávágtunk egy ülőt, azt szerintem fáj. És... Puk! Általában ilyenkor szokott fölrobbanni. Ott még több ellenség. Ez varázslat, ez nem hiba a Matrixba. Ez varázslat. Ott mennyi ellenség van? Azt nézzük csak meg gyorsan. Sziasztok!
Ez lehet, hogy nem volt egy átgondolt cselekvés. Hát, a farkasra kellett volna. Na. Puti van. Puti van. Nem jó. Ez nagyon nem jó. És az se jó, hogy elfogyott a gyógyítás. De nem futunk el. Örülnék neki, hogyha... Ha volna egy kis élet valahol. Húha. Itt most vannak szituációk, most nem azért a 2 forintért. De lehet, hogy mégiscsak menekülőre fogjuk. Kicsit sokan voltak. Nagyon gyengék a cuccaink. Oha, nagyon jó. Repültem. Hát mondjuk ennek most nagyon örülök, hogy így elcsesztem a gyógyító potikat, mert most azért kellene ez a küldihez is. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's Hello, in the hello, tower. hello. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our... Nézzük csak meg azokat a talentőket. 6 pontunk. Már tényleg a Diffindó is kell. Az már meg lett. Depúzót is használjuk. Az is kell. 16-as szinten ezt a kövét. És ez is kell, mert ezt is használ. Jó, Dark Art az még nem kell nekünk. Ja, az megvan, hülye gyerek. Ez is kell. Állom az életlat. Kicseréltem a Mac-et Windowsra. Átraktam a telefont, hogy ne legyenek zoomok. Újraépítettem az összes jelenetet az OBS-ből. Ha még nem omlott össze, a laggok még megvannak, pedig kábelről jön már, nem is wifi-ről. De egyelőre meg vagyok elégedve vele. Meg többiek is azt mondják, hogy jó, szóval... Nehezebb lesz így megtalálni. Veled mi újság? Na, mutassuk ám a küldit.
Igen. Hát vannak picikék, de az, ami tegnap volt, hogy szétcrashelt mindenet, az... Ja, én is úgy voltam, hogy pihenek még ezelőtt, de... Hát végül nem lett belőle pihenés, helyette Twitch lett. Igen, te ott meddig mész? Ez nem jó. Túl közel vagytok egymáshoz. Mondjuk, ha itt harcra kerül sor, akkor még lehet, hogy lesz esély. Ne. Ó? Hosszú volt a nap egyébként? Itt csendbe vadászgatok. Egyébként annyira nem biztos, hogy látszik, de... Tényleg mondtad, hogy lesznek ilyen kis mardosásos munkák. Ebbe akartam mondani, hogy nem biztos, hogy látszik. De... Ha így ebben az állapotban vagy, közelmész hozzá, a neve bekékül, és megjelenik még egy ilyen képesség, amivel instant halál. Amit most el is csesztem, de nem baj. Egészségetre! Jó, viszünk mindent, ami mozdítható. Hát, ha van benne pénz. Vagy pénzét tehetjük. Hát nem sok nem mozgatható. Hello? Hát akkor gyere! Ezt láttad már? Hát jött. Azt hogy találtál, amikor dodge-olok? Köszönjük szépen! Iratkozzatok fel ott Hunterre! Szerintem ezt így direkt most így benyomta. Ilyen ez az Old Hunter. Amúgy nem. Rendes gyerek, iratkozzatok föl. Biosok végigjátszás. Illetve FIFA pak nyitás. Igen, ilyet is szeretnék, hogy mondod, hogy zárva van, azt... Nem. Jó is az. Kis Hallóhamóra. Mondjuk annak a mechanikáját azt...
Someone was an avid reader. Szerintem azt elbaszták, azt kár volt úgy megcsinálni, ahogy megcsinálták, de I wonder who this is. majd eljutunk oda, azt elmondom, hogy miért pontosan. Revelio. Bocsánat, sátrokba még benéznek, mert lehet, hogy hagytam volna. Can't imagine the goblins know about Ott the is van, trials. látod? They know that something is A significant about pénz. this place, though. Hát mondjuk mind a 3 arany. Hát Laci, kérlek szépen, még semmilyen. Jelen pillanatban nem, nincsen. Az még érkezik. Egyelőre egy egyszerű kis no name-et rendeltem. Kipróbálni egyetem milyen, meg hogy működik. How on earth could they have known about this place? Hát figyelj Gabi, mindjárt születelek nekik egyet, azt megdobálom velük. Jaj, a káposztára gondolsz. Tudod, hogy mindig elfelejtem. Még varázsolni jobb, mint megdobálni káposztával. Na, nincsen capture card még. Ilyen pillanatban PS Remote és annak az alkalmazásának a streamelése által van PS5-ös játék PC-n. Welcome to Sanbakar's Tower. Ez is bomlik szét a net, mert ugye az is net alapú, vagyis wifi alapú. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper. Az a you have kamera yet to miatt van. encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise based on the commotion I heard. Windowsos gépet az iPhone-nal ezzel az alkalmazással We encountered goblins outside the tower. kötöttem össze, Goblins és were az aware miatt of my van. route is disquieting enough. But if they have also made a connection to this Elgató, tower, ja, then tényleg. the threat may be greater than I Nézd, thought. már nem ismerem fel a All the more telefonszemüvegbe. reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. Jánat. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will. Hát elvileg a héten jön see meg you a back at the map chamber. No Name Capture Remember Card. what you see. We're going to need De to hogyha understand beválik, what's akkor possible persze about a tower that once belonged to a keeper. lesznek ott azért javítások, meg azért Even more thinks this is modernebb, meg your jobb right to. dolgok A véve, reservoir of de ancient még magic. igazából mostani stream is Then I ilyen shall teszt, leave matters in your hogy hogyan is működik ez capable hands. a That said, be Windowsos careful. I will, sir. összeállítás jelen pillanatban. Meg ugye a keretet megcsináltam hozzá, a beköszönő skin is egy fokkal jobb lett, de azt is majd még át kell gondolni. Jó. Kell találni a bejáratát az első challenge-nek. Az bele fog férni fél órába. Hát csak már. Ennyire. Kint van? Revelio. Na. Megjelent. Szerintem bele fog férni fél órába, max egy picit ráhúzunk. De ott nincs olyan, hogy elkezdjük és akkor félúton abba hagyjuk. Lehet, hogy egy picit az ott kitartjuk. Az is lehet, bele fog férni fél órába. Simán. Kerül.
I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Igen, hasonló épület volt a Gringottsban. Még a legelső részben, mikor még elkezdtük a játékot. Ugye ez az ősi mágusoknak ők építették. That must have done something. Loot. Best have a look around. Na, egy újabb sál. Lehet, hogy a gírt azt meg kéne most nézni, mert egy párat kaptunk, aztán ide kellene fogadom. Jaja, na nézzük csak. Uha. Ó, 11-et több dam. Egyértelmű. Azt már fel is pattintottuk. Hát még amúgy... Nem, amúgy nem fogunk sálat használni. Kinézetre gondolva. Ó. Jön a dam. Jó. Ezt a sálat, ezt én el is tüntettem. Írni. Meg szerintem visszarakom ezt a dárkosat. Így egész. Nem így. Jó. Na. Lesznek halálok. És loot. Sapka. Pénz. Hát akkor ezt a sapkát is gyorsan megnézzük. Eladom. Reméljük damot ad. Nem damot ad, de nem baj. De nem is tudjuk használni, mert... Mint a nagyobb. Mint amik mi vagyunk. Igen, mert 16-osat tudsz, mi meg 15-ös szinten vagyunk jelen pillanatban. Hello! Hát ez ilyen... Félüveg pálinka után látok ilyen talajt. Ellenség jellegű. Nem? Loot. Ott van loot. Ezt kiszedjük. Még egy sapka. Jó. More traces of ancient magic. Something must be different. No momento. Következőbe. Következő dolgok. Oké. Enemy. Loot. Loot. Enemy. Semmi. Harci jellegű építmény. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. A picikről nem volt szó. Na mindegy. Pont kinéztem! Mindegy, gyere ide! Hát öcsém, hogy... Jó, összeszedjük magunkat. Mi a jó Isten van? Na. Nem tudom, ihatnék amúgy? Stream közben? Youtube-on nem, mi?
Nem, amúgy csak vicceltem, jó. These look familiar. Revelio. Erre mit? Ha tudnánk menni? What have the keepers planned for me? Álljál. Ott van egy. Csak egyes. Ha? Csak időre. Gondolom. Megérje. Hát most már megnézem ezeket a sapkákat. Hát. Úgy osztja a játék, mint a muszáj volna. Gondolom enyhén érzi a game, hogy a balfasz a streamer. Kell a defense. Azt YouTube-on vagy Twitch-en? Vagy igazából az, hogy ha pohárból, akkor teljesen mindegy. Hát ezt is eltüntetjük, hát. Vár! Figyelj! Allah Akbar! Hát igen, Twitch-en benyomhatod a dolgokat, hogy dohányzó, meg mit tudom én. Légy ne essél le? Mondjuk jogos. Jók ezek a hangok. Nem jó cucc? Csak ezért jöttünk? Szerintem is egyébként. What did that person's magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Beugrott, ez ilyen mókus professzoros. More statues. Ó, de jó. Nem rossz. Az nagyon szép volt. Mondom, ha elkezdesz egy varázslatot, nem tudod megszakítani, és bekapod a damage-et. Pláne! Húha! Ebből halál lesz. Ilyenkor bezzeg megállítja. Not making this easy on me. Ja. Szívószál az csá. Uff.
Nem csak healing potim van. Ez amúgy kicsit aggaszt engem. Nem kicsit aggaszt. Vagy nem kellett ott élet? Oh. Ó, igen. Rossz, az se rossz. Igen, át kéne juttatni ezt a figyfenét. Ugolja le? Úgy kéne átjuttatni, ugye? Átmegyünk. Ugyan oda kerültünk. Ha erről megyünk át, akkor már nincs itt a híd. És így már... Igen. De kell nekünk az a híd. Mert... megyünk föl, azt aláírom. Várjál? What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Mi van, hogyha a híd helyére rakom? Hát akkor bebugol a textúrába. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. I'll never get used to these floors. Ez igen. Hát az már a gamingnek a következő evolúciója. Hát persze. Hát igen, ők viszont meg tudják szakítani a customot. Ugolj már! Hú, ebből itt halál lesz. Az... Igen.
Nem vette be! Ez lehet, hogy akkor tovább tudni, mint fél óra. Baszki! Pár volt ott az erdőbe aztán a potikat. We'll never get used to these De floors. hát már megint hogy mindent. Hát... Jó. Készültem. Látszik. De akkor... Ezekre meg nem használ Leviosa. Nem Leviosa. Azt nem is jelezted, hogy jössz. Megsúgom. Nem tűnt volna fő. Azt se jelezted, hogy jössz. Ja, hogy ennyien jöttök, úristen. Hát úgy nagyon jöttök. De figyeljél már! Na, akkor dobjad. Ne ugoljál. Hát ezt nem hiszem el. Jó. Mi gond? Semmi gond. Olyan messze mentem. We'll never get used to these floors. Ezeket kell nagyon gyorsan bedarálni. De... Nem tudom, indítsatok egy szavazást, hogy lesz-e. Nem tudom, én nyomom el a Leviosát és mikor nem ér semmi. Nem lehet megszakítani már, amikor elkezdesz varázsolgatni. Hát ott már nem szakad meg. Remek. Hát te viszont tudsz repülni.
Ne adjál healing potit, nem kell, nincs rá szükségem. Profi vagyok. Véletlenül is adjál. Ó, megijedtem. Hát ez nagyon túl fog szaladni. Jó van. Mondjuk az gáz. Accio. Ó, elengedtem. Change on each side of this archway. Csak ma... Köszönöm szépen, játék. Ez csak egyet jelent. Boss fight. Revelio. Nem, még nem, de... De, boss fight jön. Óa. Nyugi. Don't like the look of this. Hú, de jó, hogy bementem az oszlopra. Az a jó, hogy nincsenek sokan. Szóval... Annak úgy örülök. Hello! Hello, szia! Az animációt nem vette be. A Kumfindot akartam. Figyelj, ezt láttad már? Új. Volt már, hogy itt leestem. Kicsit túl ugrottam. Menjen az ulti. Nem megy az ulti. De hú. Ez nem sebez neki. Na?
Azt hittem, hogy besült. What a relief. Az 1v1 az jobban megy. Még lehet, hogy bele is fog venni. Videó jön, szólok, videó jön. Loot, nagyon jó. Na, nézzünk pihentetésként egy kis videózást. Ah. Jöjjön. Bejöttem. Kösz. Azért a kis rohadék sunyi katonái azok neccesebbek voltak. Ugye nagyon komoly taktik volt. A sárga színű gömböt kasztót, akkor sárga színű spellet nyomsz. Lehetett volna változatosabb szerintem. Nem mindig csak sárgát nyomjam. Nyomjak kis lilát. Igen, emlékszünk erre a kislányra. Hogy... Akkor megérkeztek az ősi mágusok. Akkor ő még picike volt. Befogadták. Neki beteg az apukája. You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Fájdalma elviselhetetlen és szeretne segíteni rajta. Magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most Ezt annyira nem értettem, hogy... competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. Hát ugye nem lehet manipulálni ennyire a természeti erőket, de... It is not your pain to take. Ki vagyok én itt? Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morgana. Igen, ő a másik főmágus. Hogwarts, professor. És most már professzor lett a kislányból is. I was so pleased to hear that you'd accepted the position of defense against the dark arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. Utazáson volt a kisasszony. We shall let the others know. Very well. Kérték, hogy meséljen el mindent. Majd megtudjuk, milyen tudást szerzett. Hát tiszta mógus professzor. Hát behalok. Rohadt jó. Another memory. Hittem nem lesz jó ez a... Now to find a way out of here. Na. More crystallized Idő stone. is van. Pont That must be the way végeztünk, back to tök the jó. map chamber. Nem lett volna a kis szocitás ott azzal a pár kollégával, akkor már azért volna, de nem baj, ki lett töltve a 2 óra szerintem. Jó van, szerintem akkor ezzel a Roxfortos képpel zárjuk a mai streamet. Hát srácok, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Legjobbak vagytok. Tényleg köszönöm szépen. Gabi a legjobb moderátor. Barkácsra és Old Hunterre iratkozzatok föl.
Volt Hunterre YouTube-on, Barkácsra, Twitch-en. Legyetek jók srácok, pihenjetek. Tényleg köszönjük, hogy itt voltatok. Kitartást holnapra mindenkinek. Mindenhez, munkához, sulihoz, mindenhez. Köszi srácok. Ciao.